szeretettel köszöntünk ma délután is mindenkit a közösségi házad Advent harmadik vasárnapjához érkeztünk immár, és minden bizonnyal a ünnepi előkészületeknek, hogyha lehet ilyet mondani, a véghajrájához érkezik az ember ilyenkor. Jön, megy, keresi a helyét, keresi még a hiányosságot, valamikor azt veszi készen, csak egy kicsi hiányzik ahhoz, hogy jó ünnepünk legyen, azt a kicsit keressük. Már jó, hogy az a kicsi, ami hiányzott ebből a világból, az Úr Jézus Krisztusban megérkezett közénk. Ott Betlehem jászol bölcsőben az a legkisebb csoda, ami a legnagyobb csodája lett a világ mindenségnek, az Úr Jézus Krisztus megérkezett közénk. Ma van az a vasárnap, amikor a vasárnap délutáni szolgálatevők közül a legkisebbek az óvisok fognak, meg aztán persze mások is. De mindig kérdés az, ami számunkra, hogy mit tudunk átadni idősebbek, kicsivel nagyobbak, sokkal nagyobbak, mit tudunk átadni az utána jövő nemzedéknek. A mai napon egy olyan igéből kapjuk az áldás Istentől, ami egy generációváltásnak az igéje, hiszen a utánunk jövők, hogy hogy fognak ünnepelni 10-20-50 év múlva karácsonyt, adventet, az attól is függ, hogy mi mire tanítjuk őket. Amikor Mózes átadja az utódlás úgymond Józsuénak, akkor a következő igékkel biztatja őt a folytatásra. Mózes 5. könyvének 31. fejezetéből a 7.-8. verseket olvasom. Akkor odahívta Mózes Józsuét, és ezt mondta neki egész Izrael előtt: légy erős és bátor, mert te fogsz bemenni ezzel a néppel arra a földre, mert az Úr esküvel ígér oda atyáiknak, és te osztod azt majd fel köztük. Maga az Úr, mert Úr vonul előtted, ő maga lesz veled. Nem hagy cserben téged, és nem hagy el. Ne félj hát, és ne rettegj. A legfontosabb, amit tovább adhatunk az utánunk jövő nemzedéknek, az pontosan ebben rejlik, a legkisebben. Az a kicsi ne hiányozzon az életünkből, és engedjük, hogy felnőjön, engedjük, hogy elvégezze a megváltásnak a csodálatos művét a saját életünkben, az életében, hiszen az Úr Jézus ezért jött. Szeret bennünket, azért jött, hogy megmentsen, hogy életét adja válságul sokakért. Csendesedjünk el egy imádságnak. Jó nekünk tudni azt, Urunk, hogy hamarabb ideértél, mert előttünk jártál. Jó nekünk tudni azt, hogy az otthonaimban is ott vagy, előttünk jársz. Az ünnepet, a karácsonyt is úgy készíted, hogy az teljes legyen, hogy abból senki és semmi ne hiányozzon. Köszönjük neked, hogy ma is teljeset adsz nekünk, hiszen önmagadat adod. Arra kérjük, Urunk, hogy állj mellettünk akkor, amikor az ünnepre való készülődésben talán még az aggódás, talán még az időhiány, vagy az ajándékhiány, vagy éppen a pénzhiány gondolkoztat el bennünket. Segíts és bátoríts bennünket arra, hogy mindaz, ami történik, az értünk történik. Így kérünk, hogy add mellénk Szent Fiadat ma is, az Úr Jézus Krisztus, hadd legyen ő vele, teljes ez a nap, teljes az ünnepünk, teljes az életünk. Mi atyán, hogy a mennyekben vagy, szenteltessék meg nevedet, jöjjön a házán, legyen meg te akaratod, amint a mennyben, minden napi kenyerünket ad meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is sem bocsánat, az ellenünk vétkezetet. Menjünk kísértésbe, szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, hatalom, mind örökké. Kiosztott lapon lehető éneket énekeljük el, már szóval biztos, hogy jól megismerünk, hiszen harmadik vasárnap énekeljük, majd amikor kint a koszorúnál a gyermeket, akkor tudjuk közösen. Drága Advent köszöntünk, lelkünk idejére bevár, aranyfények közöttünk, nincs veszedve aranysugár. Közöttünk emberi testet. Tudjuk azt, hogy
mi mindannyian, akik itt vagyunk és készülünk adventkor az ünnepre, mindig megpróbáljuk magunkat egyre ünnepélyesebbé tenni és felkészülni a karácsonyra. A mai napon talán el kell gondolkodnunk azon, hogy tudjunk segítséget nyújtani embertársainknak. Legyen ez egy jó szó a családunkban, legyen ez anyagi segítségnyújtás, vagy bármiféle olyan jó cselekedet, amely a közösségünket építi. Mi itt az önkormányzat hétről hétre, minden vasárnap megpróbálunk közösen az egyházzal, az iskolával, az óvodával ünnepélyesebb és tartalmasabbá tenni ünnepeinket, az adventi készülődést. De a jövő héten nem csak lelki tartalommal, hanem egy kis ajándékcsomaggal is készülünk, hiszen örömmel mondhatjuk azt, hogy minden egyes családban, minden egyes családhoz érkezik fel az önkormányzat részéről egy ajándékcsomag, amely nagyon nagy örömünkre a helyiek kezemunkáját dicséri. És köszönjük nekik azt, hogy ebben a megajándékozásban részt vettek. A mai napon a óvodások fognak műsorral szolgálni, utána következnek az általános iskolások 4. osztályának műsora, és a műsorok után, amint láthatjuk, a Mézes Kalács házépítő pályázatunk remekművei kerülnek értékelésre, majd mindenkit szeretettel várunk kint egy adventi vására, illetve a karácsonyi forgatagban az önkormányzat készült egy kis meglepetéssel, innivalóval, lennivalóval, mindenki szabadon fogyasszon. Én a magam nevében nagyon boldog és áldott karácsonyi ünnepet kívánok mindenkinek, és arra kérek mindenkit, hogy fogadjuk szeretettel azoknak a műsorát, akik ezt szeretettel gyakorolva mai estén elénk fogják tárni. Köszönöm szépen!
Meghallottátok a jó hírt, az Úr Jézus megszületett, nektek is ott a helyetek. Ma éjjel olyan szól körül, hiszen ma mindenki Hey, I said that you never.
foglalkozik, hozzátartozik a város képek. Viszont finom illatos sültesz helyen, csak tessék, tessék, bolcsón adom kedves képek. Miket beszélek, össze-vissza, hiszen az utolsó adatot is adtam, hála Istennek. Na nézzünk csak oda, hát te mit elvágod itt a kosárra alján? Milyen finom illatod van, na mondd csak, kinek tartogattad magad. Aha, szóval olyas valakinek, aki ha ajándékba kap téged, egy pillanatra talán elfelejti nyomosságát. Na de most sietnem kell, hogy a mai bevételből szerény kis vacsorát varázsoljak az én kis drágáimnak, akiket minden jobban szeretek. Ki parancsol ebben a házban?
otthon vannak és ünnepelnek. Szóval nekem kell reggelónak én lennem, de hiába. Egy ufasz előtt sem tudtam elagni. Amikor nem várod meg, hogy befejezzem a mondatom. Tehát, ne a ruhákat
Vacsora után szépen odaülsz a zongora mellé, és eljátszod a bábséjét. De én utálok zongorázni, és nem is fogok eljátszani semmit. Már megint kezdted? Nem tudom mások, hogyha ilyen utálatosan is eljátsz, már is menjünk haza. Megértetted? Asszonyom, megértettem, és a fiaid vársz. Te kis ágyország, hát nem egy mondék kérdelő. Nézd, mama, hisz közöttem járkál, fölfázik a lábad, aztán meg bedugnak az ágyba. Meglátod. Elveszett a papucsom, és a papa addig nem enged haza, míg el nem adom az összes divat. Megyetek legalább egy-két állat, jó? Elég innél te! Hozzá menjünk a lányomhoz! Ki tudja, milyen betegségeket hordozol! Részén nem vagyok beteg, hát igazán nem akarnak segíteni. Menj innen te! Nem hallom! Az ilyen kis kódosokat össze kéne gyűjteni a rendőröknek, és bezárni, hogy ne zavarjak a becsületes emberek nyugalmát! Sötét az éj és vihar a város, csak a szélsőnk az utcán, melyekre félre várjuk. Gyújts meg egy vitát, nem szabadna gyújtani, otthon nagyon megy benne, kérte. Gyújts meg egy vitát, na jó, de csak azért, mert másképp meg tudni. Egy igazi sült liba, ilyet még sose láttam. Gondoljátok, hogy a liba valóság, és most az enyém lehet. Ehhez a mézeskalács sütéshez.
értékeltük a munkákat, de igazán megvalva nagyon nehéz volt egy első helyezettet kihozni, mert mind a maga nemében mind gyönyörű szép alkotás. Ahogy jöttek be a résztvevők, végeztünk egy kis közvéleménykutatást is, hogy szerintük melyik a legszebb, melyik a legjobb, és közös nevezőre jutottunk itt a Zsüri társammal együtt, és a közönséggel is több tagjától, akitől megkérdeztük, hogy az első helyezett az egyes sorszámmal ellátott katolikus templomot jutalmazzuk az első helyezettnek, és utána mindenki fog ajándékot kapni. Mónika el fogja mondani, hogy ki készítette a nevüket. Az első helyezett Budai András. Tavaly kezdtük, és jövőre meg még szebbek lesznek, és még többen.
hogy egy egész nagy falut tudjunk készíteni, mert a tavalyhoz hasonlóan ez a kiállítás itt marad. Egészen jövő január levélem közepéig mindenki megtekinteni, gyönyörködhet benne, és a látványon felbuzdulva, majd ránéztem az egyik férfi társunkra, ő is biztosan sütni fog jövőre, nem csak a hölgyek, hanem a férfiak is részt fognak venni ezen a versenyen. Az aján vannak fel.